Sziasztok! Üdvözlök mindenkit innen a Driving Campről. Tavaly már készítettünk itt egy videót, amiben egy 126-os kupét mutattunk be nektek. Ez a videó egész jól sikerült, úgyhogy a Driving Camp és a Classic Custom most egy közös projektbe kezd. Időközönként eljárogatunk hozzájuk, és különleges, ritkább, sportosabb customokat fogunk filmezni. Tartsatok velünk! Your next car, the great new Chrysler, the possible dream. Az 1950-es években a Chrysler hatalmasat alkotott a Forward Look nevű formatervi irányzattal, amivel gyakorlatilag a Fordot és a General Motors-t is kenterbe verte. Ekkor a koncernnek még több márkája létezett, ugye a legolcsóbb volt a Plymouth, Dodge, DeSoto, Chrysler, Imperial, és ugye a évtized végén a kompaktok közé tartozott a Valiant. Ma ezeknél egy fiatalabb, 68-as modellt hoztunk el, egy Chrysler Newportot. Szervusz! Szia Zoli! Szia! Szia! Ugye ez egy 68-as Newport, Így van. Chrysler. Mi az, amit a 68-as modellévről úgy egyáltalában tudunk? A 68-as modellben egy nagyon kicsi facelift volt a 67-eshez képest. Leginkább a grillen, illetve a hátsó lámpán. A 67-esnek a hátsó lámpája a sarokban volt szögletesen beékelve, ezt egy nyújtott hosszú lámpára módosították, illetve a grill egy minimális faceliftet kapott. Egyébként sok minden nem változott ebben az évben. Nekem például nagyon tetszik, hogy itt az orr az nem egy vonalban van, hanem hogy van egy ilyen kis mélyedés benne, hogy ez az embléma kicsit előrébb van, és hátul meg van egy ilyen, egy bemélyedés. Meg ugye ez volt az utolsó modellév a fuselage design előtt, amikor ugye le voltak kerekítve az oldalai. Ugye 68 Chrysler, létezett akkor, volt ő Newport, volt New Yorker, gondolom akkor Town & Country, mint kombi. Country, igen. És őt milyen kivitelekbe gyártották? Gyártották a 4 ajtósban, 2 ajtós hardtop, 4 ajtós hardtop, illetve cabrio convertible kivitel. Milyen motorválasztéka volt? Motorválaszték 2 volt igazából, a 383-os 6300 köbcentis és a 440-es 7.2-es, illetve 3-sebességes manuálváltóval, illetve 3-sebességes automataváltóval. És ugye neked a 383 köbhüvelykes van, és azt abból is tudjuk, hogy már magán a rendszámon is rajta van, hogy 383. Akkor szerintem mutassuk meg gyorsan a motort. Nagyon szívesen, kívülről nyílik, annak idején. Bent volt húzókája, vagy ki lehetett könnyen nyitni kívülről is? Tehát, hogy nem kellett bent valamit Semmi. elpattintani? Rögtön megmutatom, ezt a kart kell elhúzni, és ez a biztonsági. Hát ez szép nagy motor. A 383 köbhüvelyk az nagyjából hány liter, azt tudjuk? Ez 6270, akármi, 63-nak mondják, ugye, de pár köbcenti hiány 6300. A teljesítményéről tudunk valamit, vagy? Igen, a 2 torkú karburátorral szerelt, az 290 lóerő, ezen 4 torkú karburátor van, így elvileg 325 lóerő és 515 Nm nyomatékkal rendelkezik. Ez nagyon jó, szuper. Ugye OT minősített, ott igen. Van az emblémája, ugye megkaptad a minősítést. Igen. Tehát ugye a brómok voltak, vagy egyáltalán a Landau tetősök voltak azok, amik egy ilyen bakelit, vagy vinil, vagy valamilyen az vinil. Behúzást, tehát így behúzták vele, hogy ilyen kabrió effektet hozzanak létre. Erről részletesebben az 55-ös Buicknek a videójában volt szó, úgyhogy ha ez érdekel, akkor meg kattintsatok ide föl, és akkor nézzétek meg azt is. Viszont akkor nézzük meg ennek az utasterét.
Tehát azon kívül, hogy színben megegyezik minden, Aha. a légkondi kivételével semmi extra igazából nincs az autóban, szerintem nincs is rá szükség. Rádió az alapfelszereltséghez tartozott? Tudomásom szerint igen. Bár majd későbbiekben meg tudom mutatni a számlát, azon részletesen fel van sorolva minden, ami extraként kérte. Számlája? Megvan az eredeti Az számlája, igen. A biztonságjövek azok gyáriak, vagy ezt utólag te szerelted be, vagy ezekkel mi történt? Itt van benne a dátum, 1968. februári. Minden egyes biztonsági övben benne van a dátum, és az 1968-as. Volume 13-as MK-hoz találkoztunk veled Igen. először, és akkor mondtál egy pár dolgot így röviden az autóról. Nem tudom, jól emlékszem, hogy azt mondtad, hogy te nem is akartál Newportot. Nem, nagyon nem tetszett. Neked pirosba. Nem pirosban, abszolút nem tetszett. Nem. Pont emiatt a negatív homorú oldala miatt. Aha. De ez mindaddig így volt, míg egyet élőben meg nem láttam. És akkor megváltozott a véleményem. Tehát fényképpen teljesen másképp nézett ki. Abszolút nem tetszett. És utána azt mondtam, hogy felvettem a listára, tehát mégis szóba jöhet, hogyha velem szembe jön egy így a piacon. És milyen állapotban volt, amikor hozzád került? Én az akkori tulajdonost, mikor felhívtam, megkérdeztem, lábon el tudom-e hozni az autót, vagy trélert vigyek, azt mondta, hogy szerinted simán eljön, 1200 kilométer volt. Az szép. Így is volt, a guminyomástól kezdve mindent átnézett, nagyon kedves, rendes volt, folyadékok, minden leellenőrizve útra keltünk, és minden probléma nélkül hazaértem vele. És mondjuk lakatolni, festeni, utólag szerelni kellett rajta? Mivel, hogy mozális minősítésre szerettem volna vinni, így természetesen csinosítani kellett. Ez úgy alakult, hogy akkor, hát ez a tipikus, ezt már ne hagyjuk úgy, Persze. azt már csináljuk meg, így a végén lett belőle egy teljes fényezés, a fémig lett csiszolva, nem lett homokfúva, vagy savazva, akkor derült ki, hogy soha nem volt, ezután sem lett sem lakatolva, sem törve. Tehát abszolút teljesen ép autó. Hát amúgy olyan, mintha új autód lenne. Kopás nem nagyon látszik Utána rajta, nézve egy nagyon szemüveg gondos, nélkül egyáltalán nem, de újabb dokumentumokkal tudom majd bemutatni neked, hogy nagyon gondos gazdája volt valószínűleg. akkor nézzük is meg őket. Egy pillanat. Ez a kartám, az elég stílusos rajta, hogy így kidudorodik, vagy ezt hogy mondják szépen, nagyon jól néz ki. Kicsit, hát nem is kicsit, de szerintem eléggé egyedi. És még gyors kérdés, hogy ez az index, vagy ez mit csinál itt? Az az index visszajelző, igen. Ja, hogy itt, tehát nem a műszerfalon, hanem itt látod, Ott mint is. mondjuk egy Pontiac Ott is. GTO-nál. Aha, Igen. szuper. Amit tudok neked mutatni, ez például az összes műszaki vizsga papírja, 1968, 69, 70, szintén egy 70-es, így egészen 71, 73, 77, 75, 77, nem mindegyik van így pontosan sorba, és egészen így szépen az előző tulajdonos lefűzte és dokumentálta, amíg megtaláltam 1989-ig. Ez a születési papírja, ugye, mondhatjuk így is, születési anyakönyvi kivonat, 68, 7. hó 8-ai az autó. Hát azért ez elég ritka, hogy ilyenek megvannak. Tehát ez konkrétan ez a garázsban tartott, női tulajdonostól nem dohányzó, kutya nem volt benne, Igen. templom, CBA és otthon. Ezt hagyom neked egy kicsit átnézni. Itt van a számlája, eredeti számlája, addig én megmutatom neked a szertikártyát. Jó, szuper. $3360. Ugye ez a végleges ára? Tehát az a teljes Nem, a összeg, végleges ár. Itt látható, 4523 $4523 30 centecske, és ebből $405.85 volt a kompresszor, Az szép. a légkondi. Ezek csak az autó 10%-a légkond, vagy az ár 10%-a? Közel, igen. És akkor ezt ugye minden új vásárló megkapta annak idején. Majdnem olyan, mint Isten, mindenki beszél róla, de senki nem látta. Nagyon sok olyan autós barátom is csak fényképről. Ezt kapta a tulajdonos, mikor megvásárolta, Az szép. és ezt kellett így szervizbe magával vinnie. És az 68 óta így néz ki. Tehát Ugyanígy. ez is az igen. egy új kártya lenne. Így van. Elképesztő. Gyönyörű. Köszönöm szépen.
Ezt visszaadom, mert el fogom csaklézni. És hogy jövünk hátra, az itt az oldalán nagyon szépen mutatkoznak ezek a, hát nem kitüremkedések, de hogy milyen sok vonalból lett összerakva az autónak az oldala. Tehát nem egy ilyen sima lecsapott, mint mondjuk egy mainak, hanem hogy jön fel, van itt egy kis kitüremkedés, megint simán jön, visszatüremkedik, és gyakorlatilag nagyon ízléses szerintem. Hát azért ez nem kicsi. A gyári emelője, szintén felújítva. Tudjuk, hogy ez mekkora? Már maga a csomagtartó, hogy... Literre nem mérték ők, ugyanúgy, mint Amerikában sokan nem tudják, vizsgaállomáson sem tudták, hogy nincs összsúly. Van egy önsúly és egy szállítási súly. Na, meg most ezt nézem, hogy itt 3 darab ilyen kis kastély embléma van egymás fölött. Nagyon jól néz ki. Meg ugye a lámpák is itt, tényleg amúgy a féklámpa és az index az egybe van kötve. Egybe, ugyanúgy amerikai világítási rendszerrel van az egész, tehát nem szerettem volna európaira, ugye mivel, hogy ótés, így megoldható annyi, hogy hát vigyázni kell, mert sokan nem tudják hova tenni a piros indexet. Az a emelési instrukció, az még az eredeti? Vagy azt nem, az eredeti sajnos papírból volt, miután fényezésre került, megvolt, de ez egy utángyártott matrica, de benne volt a gyári papír. Ez most az, hogy hülye kérdés, az emelési pontok azok... Az lökhárító. Lökhárító. Jól látod, igen. A lökhárítóba kellett beakasztani, és lökhárítónál fogva emelni az autót erről hátul. Egy oldalról kicsit megdönti, vagy? Nem, megemeli. De úgy értem, hogy... Halányul, van ez a nyelv itt, igen, amit meg tudok mutatni, az akad be konkrétan a lökhárítóba. Ott van az a fogas bordás. Emelő. Jó. Nem, egy ilyet már videóztunk, a 60-as Premiernek volt egy ilyen címkéje, és akkor tudtam meg, hogy volt egy lökhárítót kellett emelni, nem volt egy ilyen... Elég stabil ahhoz a lökhárító, hogy megemeld vele az autót. Hát igen, azért Kispolszki neki már nem biztos, hogy egyben marad. Kispolszki 2 kézzel, 2 ember megemeli. Legbe is fér a csomagtartóba. Szuper, akkor szerintem üljünk is be, és üljünk fel a pályára. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!